Ahogy már a korábbi videókban is említettem, nagyon úgy fest, hogy 2025 valóban az AI ügynökök éve. A mai adásban megnézzük, mit tud a Manus AI, Manus. Ezen kívül ötleteket is láthatsz azzal kapcsolatban, milyen gyakorlati feladatokra lehet alkalmas egy AI ügynök. Szóval kíváncsi vagy, tarts velem, ha nem, akkor is. Engem ez az egész Manus AI kísértetiesen emlékeztet arra a bizonyos Devinre, ami nagy hallgatás után gyakorlatilag elérhetővé vált az emberek számára havi $500, de nagyon úgy festett, hogy nem tartotta be azokat az ígéreteket, amit a prezentáció bemutató videókban tártak az emberek szem elé. Ha egyébként nem tudod, mi ez a Devin, akkor a fönti linkre kattintva megtekintheted azt a videómat. Jó régi már, kicsit elavult, de úgy tűnik, hogy volt némi ferdítés abban a szoftverben. Viszont ez a Manus, ez nem kifejezetten csak kódolásra alkalmas, tehát ez nem állítja magáról, hogy kiváltja a programozókat, meg mindenféle feladatokat végrehajt Upworkön, amúgy, de azt hiszem valahol írtak ilyesmit. Na mindegy, viszont azzal a pozitívummal rendelkezik, amit majd a videó második felében részletesen megnézzünk, hogy a CEO elismerte, de igazából nem is elismerte, csak közölte, hogy nincs itt semmi titok, ez a Manus AI, egy AI ügynök keret, egy framework, egy wrapper, ha úgy tetszik, ami a háttérben hát leginkább Claude-ot, meg a Gwen modellnek különféle fine-tune verzióit használja, meg használja a browser use-t, meg van nekik egy saját Steiner modellük is. Tehát valójában az a Manus tényleg csak egy keret, viszont ma látni fogjuk a demók alapján, hogy abban nagyon jó. Na most a demókról annyit, hogy nyilván színes, szagos, kiválogatott példák, aztán majd a gyakorlati használat az majd megmondja, hogy milyen is ez valójában. Azért is jó ez a Manus AI, mert a weboldalán található rengeteg use case, az a példa, az ötletek, hogy mire is lehet használni egy AI ügynököt. Tehát ha például nem is akarod soha ezt a Manust használni, amit majd megnézzük a videó vége felé, hogy kell, hogy lehetséges, akkor is kapsz egy csomó ötletet, ami így elgondolkodtat, hogy milyen is lesz a jövő az AI ügynökökkel. Na, nézzünk meg ezekből először néhányat, aztán megnézzük, hogy miket magyarázott még a CEO. Rögtön az első például ilyen útvonaltervezés. Na most belinkelek mindent a videó leírásába, ezeket a példákat megnézheted te is. Hogyha elindítasz egyet, akkor azt tudnod kell, hogy gyakorlatilag egy felvétel indul el, amit itt kb. 2 másodpercig a szemed elé is kiír. Tehát nem ez a sebesség az, amivel ez a Manus a feladatokat végrehajtja. Tehát ugye a Devinnél is volt egy olyan benyomása az embernek, hogy rögtön körülbelül 20 másodperc alatt megoldották az Upworkön prezentált munkákat, aztán a gyakorlatban kiderült, hogy ezek olyan 5-6 óráig tartottak. Viszont ezek felvételek, úgyhogy a gyakorlatban, hogy tényleg mondjuk egy ilyen 7 napos japán látnivaló összefoglalót mennyi idő alatt dob neked össze. A legjobb tudásom szerint nem tudjuk, bár X-en vannak olyan beta felhasználók, akik már így tesztelgették, elmondásuk szerint tök jó. De nézzük, hogy mi történt itt, amíg én magyaráztam itt a semmiről, hogy pörögjön a videó. Hát az, hogy amint látod, a képernyő itt 2 részre oszlott, bal oldalon láthatók azok az operációk, amit az AI nekünk végrehajtott, jobb oldalt meg az eredmények. Mindamellett, hogy Sonnet, meg Steiner, meg mindenféle egyéb modell van a háttérben, gyakorlatilag egy Linux operációs rendszert használ, és transzparensen minden bash kommandot kiírt nekünk, úgyhogy nyomon követhetjük, hogy milyen feladatokat hajtott végre. Ami tök jó, hogy minden példa úgy kezdődik, hogy létrehoz egy úgynevezett to-do listát, amiben fölveszi az egyes részfeladatokat, és ezeken megy végig. Tehát ha egy japán útvonalat tervezünk, amivel kapcsolatban, ha megnézzük a promptot, akkor az derül ki, hogy 7 napos, meg megadtak ilyen $2500-5000 büdzsét, meg még egy-két konkrétumot, hogy szeretnék megnézni ezt a Naraz-dírt, stb. A megoldásunk pedig az lett, hogy ha átpörgetem itt ezt a sok-sok Linuxos kommandot, akkor a végén kaptunk 3 fájlt. Az egyikben megnézhetjük a naptervet magát, tehát itt föl van osztva, hogy D1 első nap, megérkezés, második nap, stb. Ezt végig tudod görgetni, illetve kaptunk még egy ilyen
Proposal Locations nevű fájlt, ahol az egyes városokkal kapcsolatban ad nekünk mindenféle leírást, városokkal, helyszínekkel, mit érdemes megnézni, ilyesmi. És ami még lenyűgöző, meg azt hiszem a promptban is kérték ezt, hogy egy úgynevezett kézikönyvet is létrehozott, ez a, ha majdnem azt mondtam, hogy Devin, de maradjunk csak ennél a Manusnál, ami gyakorlatilag egy HTML weboldal, itt menükre osztva taglalja gyakorlatilag azt a száraz infót, amit a szemed elé tárt gyakorlatilag sima szövegformátumban. Tehát úgymond adott neki egy kis pofát. Szóval minden szép és jó, az, hogy a valóságban ezt mennyi idő lett volna így megkreálni, azt nem tudom, de nézzünk meg még néhány érdekesebb példát. Rengeteg példa van itt az oldalon, nekem még a kedvencem volt itt a Productivity tabon, a website SEO Optimization, vagyis ha neked van egy weboldalad, de nem tudod, hogy miért nem látogatja senki, hát lehetséges, hogy azért, mert egyáltalán nem keresőbarát a kód, úgyhogy az AI ügynök segít neked keresőbaráttá tenni azt. Most itt a példa promptban éppen az Andrei Karpatinak a weboldalára eresztik rá ezt az ügynököt, aki hát ugyanúgy elindítja a folyamatot, mint ahogy a japán útvonal tervező feladatnál láthattuk. Amint látod, jobb oldalt ugyanígy csinált egy to-do listát, végigmegy az egyes feladatokon, bepipálja, ami már kész, aztán a végén majd ad valamiféle konklúziót. Egyébként az Andrei Karpatinak a weboldala elég puritán, hát nincsenek benne csili-vili dolgok, ami nem feltétlenül gond, szerintem mindenki megőrül azoktól a weboldalaktól, ahol görgetsz lefelé, és így egyszer csak beugranak, tök lassan beúsznak jobbról, balról, föntről az eremek, és így nem már fura, hogy még erről nem szoktak le az emberek. Na mindegy, megkaptuk az eredményt, nézzük meg, hogy miket ajánl. Hát vannak itt erősségek, nagyszerű teljesítmény, hát kb. Plain HTML az egész, meg néhány kis kép. Aztán itt vannak a kritikus hibák, nincsen sitemap XML, nincsen robots.txt, stb. Ezeken végig lehet menni. Tehát egy ilyen auditért az emberek ilyen súlyos összegeket fizetnek, és ez még csak egy SEO optimalizációs audit volt tulajdonképpen. Mi lesz akkor, ha majd az AI ügynökök különböző security auditokat is tudnak végezni? Nem mondom, én nagyon kíváncsi leszek, hogy mikor jön el az az idő, amikor tényleg rá tudunk bízni az AI-ra ilyen feladatokat. Kicsit nehéz elképzelni. Tehát mondják, hogy az AI majd minden munkát megcsinál helyetted, és akkor így erre azt lehet mondani, hogy rámernéd-e bízni mondjuk a pénzedet egy AI által írt bankrendszerre. Hát ugye, hogy nem. Szóval ezek így tök jó próbálkozások, de azért az ember még mindig ott van, aztán hát ki tudja, mit tartogat a jövő. Szóval ez a Manus tök jó, ha szeretnél, akkor végigmehetsz itt a többi példán, például itt a WTF részben van különböző Zelenszkis, fehérházas interaktív játék példa, vagy például tud telepromptert is készíteni, illetve minden más, amiket itt látsz. No de menjünk kicsit tovább, és akkor nézzük meg, hogy miket írogatott az egyik co-founder a PeakG-X-en. Igazából ez csak bizonyíték arra, amit az videó elején mondtam, hogy írta, hogy használnak különböző Qwen fine-tunokat, meg Claude 3.5 Sonnetet, illetve azt is elmondta, hogy ezt a Browser Use-t is használják. Na most ez a Browser Use igazából egy olyan szoftver, ami lehetővé teszi az AI ügynököknek, hogy irányítsák a böngészőt. Na most ezt több ügynöknél is láttuk, ugye az OpenAI-nak is volt egy ilyen próbálkozása, annak idején, ha még emlékszel, a Claude-nak is, úgyhogy tényleg menjünk abba az irányba, hogy már nem csak Deep Research van, meg különböző Deep Search, hanem AI ügynökök. Aztán kíváncsi vagyok, mikor jutunk el odáig, hogy így mondom az AI-nak, hogy rendeljé egy cipőt, és akkor megrendel magától, úgyhogy ne avatkozzak közbe. Itt van még egy poszt, amikor a PeakG elmondta, hogy van ez a Steiner 32 milliárd paraméteres modelljük, úgy ezt is használgatja a Manus a háttérben. És akkor van itt egy példa, mert hogy valaki már hozzá tudott férni a Manushoz, aki úgy nem a cégen belüli, és akkor egy prompttal létrehozta ezt a
3JS Endless Runner Game játékot. A 3JS az a JavaScript library, amivel ez lett kreálva az AI alapján. És akkor hogy lehet ehhez hozzáférni? Hát először is van itt a Manusnak a weboldalán egy prompt, bár a promptban csak azt írják, hogy fogalmazd meg a feladatod, és ők majd ezt beadják a Manusnak, és az eredményt megosztják mindenkivel. Tehát ha akarod, rögtön ide az első posztba kommentálhatsz valamit, hát már 3500-an megtették, lehetséges, hogy nem reagálnak azonnal, ha reagálnak egyáltalán. De ha fölmész a weboldalra, akkor van itt ez a Get Started gomb, amire ráböksz, akkor vagy van invitation kódod, tehát kaptál olyan kódot, amivel be tudsz lépni, vagy gyakorlatilag rákerülhetsz a várólistára ezzel az Apply Access-re. Én ezt már korábban az irányatekes e-mail címmel megtettem, igazából meg kell adnod az e-mail címet, meg leírni pár szóval, hogy mire is akarnád használni ezt az eszközt, aztán várhatsz határozatlan ideig, és valamikor egyszer soha küldenek neked meghívót, és te is ki tudod majd próbálni. Úgyhogy ennyit szántam ebbe a mai fantasztikus videóba. Itt nem is ez a Manus lenne a lényeg, hanem az, hogy egyértelműen látszik, most már több szempontból is megerősítődött az a feltevés, hogy igen, megyünk az AI ügynökök irányába, és ha végig kattintod azokat a példákat, amiket ott a weboldalon linkeltek neked, akkor azért van köztük olyan, aminek én speciál látom a gyakorlati hasznát, és ki tudja még, hogy mennyi olyan eset lesz, amiből igazán lehet profitálni, akár a földi halandónak is, nem kell hozzá programozónak lenni, meg semmi egyéb szakterületet nem kell tudni. Egyszerűen, ha valami meg tudja könnyíteni az életed, az lehet, hogy kifizetődő lesz a jövőben. Úgyhogy ennyit mára, írd meg a véleményed kommentben, aztán találkozunk már legközelebb, addig is minden jót, sziasztok!